60. Velencei Biennáléra a Ludwig Múzeum egy nagyon különleges és látványos kiállítást vitt ki a Magyar Pavilonba. A jelenleg is New Yorkban tartózkodó magyar festőművész Nemes Márton munkáit csodálhatjuk meg Velencében. A kiállításhoz ugyan Olaszországig kell utazni, viszont egészen novemberig látogatható. Vendégünk a stúdióban Kopecki Róna és Boros Géza. Jó estét kívánunk, köszönjük, hogy eljöttetek. A Velencei Biennálé a világ egyik legrangosabb, legelismertebb rendezvény eseménye. Mit jelent egy-egy nemzetnek, egy-egy művésznek részt venni rajta? Hát ugye 1895 óta van ez a rendezvény, és tulajdonképpen olyan, mint egy művészeti olimpia, ahol ugye szokás mondani, hogy a részvétele fontos. Tehát aki oda kijut, az egy nagyon komoly presztízs szerez, mind a művész, hát mind a kiállító ország, hiszen nemzeti alapon szerveződik. Tehát egyes országoknak és Magyarországnak egy különleges pavilonja van, közvetlenül a Biennálé fő pavilonja mellett 1909 óta. Ez egy nagyon kivételes helyzet, mert sok országnak csak ilyen ideiglenes a városban lévő külső helyszíne adatik meg, és a pavilon is nem akármilyen, zsolnai porcellán, rótmiksa üvegművek, mozaikok, Maróti Géza tervezte, egy szecessziós csodálatos hely, tehát ebbe a kontextusba egy kortárs művésznek kiállítani, ez egy komoly kihívás, és egy nagyon érdekes feladat. Nemes Márton munkáit láthatjuk. Róna, te a kiállítás kurátora vagy, hogyan csatlakoztál egyáltalán az egészhez? Hát ezt úgy kell elképzelni, hogy ez egy nagyjából másfél éves munkát jelent. Márton kért fel engem, hogy kérdezte meg, hogy lenne-e kedvem ehhez az egész kalandhoz, hiszen ez... Kaland volt? Hát kaland volt, hogy ne. Nehéz kaland, gondolom. Számtalan kihívással persze. Ugye egy katalógus is született, tehát hogy ez egy több síkon zajló projekt. Nyilván ami a legfontosabb talán a nézők számára az, hogy a kiállítás teljes mértékben a térre készült. Tehát nem léteztek művek egyáltalán, amielőtt belevágott volna Márton az egész projekt megvalósításában, és hát ez idő, ez rengeteg pénz, ez logisztika, ugye az ő munkái számtalan anyagból tevődnek össze, itt van egy komoly multimediális hozzáállás, a hagyományos falon látható munkánkon túl itt van egy hanganyag, ami egy fiatal magyar zeneszerzőnek a munkája, Hans Péter. És ezek a hanganyagok, bocsánat, ezek úgy készültek, hogy miközben Márton készítette a kiállított műveket, ő ott volt a helyszínen, és ahhoz komponálta a hanganyagokat, vagy ez hogy kell ezt a kettőt? Frekvenciákat valahogy, hallhatunk. Vagy ezt hogy kell elképzelni, ezt a közreműködést? Jó az elképzelés, tehát hogy nyilván el kellett először készíteni a műveknek a nagy részét ahhoz, hogy a csatlakozó ágak, a fény is, és a hang is tudjon hangolódni a művekhez, művekre. Tehát, hogy az első, a legnagyobb előkészítési fázist a fizikai művek létrehozását jelentette. És Géza, a Magyar Pavilon az ugye azonnal nagyon sikeres lett. Mik a visszajelzések azóta? Hát mi ugye kicsit elfogultak vagyunk a saját produkciónk irányába, de kétség kívül, hogy tulajdonképpen egy üdítő szín volt a Magyar Pavilon, ugyanis a idei Biennálé az nem egészen a művészetről szól, hanem az a fő kurátor a kiállításnak a címe, hogy idegenek mindenhol. Na most ez egy nagyon jó szlogen, különösen Velencében, hogy a túlturizmus nyűgeitől az ember már mozdulni sem tud. Tehát olyan kúrens problémák állnak a idei Biennálé és az egyes nemzeti pavilonok fókuszában is, mint a gyarmati múlt, a migráció, a klímaválság, a dekolonizáció. Tehát tulajdonképpen a úgynevezett globális dél dominál, tehát Dél-Amerika, Afrika,
a szokásos mainstream, a szokásos nyugati vezető művészek, a szokásos trendeket alig találjuk meg, hanem egy nagyon nehéz politikai, társadalmi meg elkötelezett problémák köré fókuszál az idei biennál, és ez dominál nagyon sok nemzeti pavilon. És ehhez képest a magyar pavilon az a színekről szól, az egy ilyen pszichodelikus élményről szól, meg tehát egy élmény alapú kiállítás. Meg hát az innováció is a magyar pavilonba kell ez egyébként már ma? Hogy nem elég az, hogy mondjuk van egy festőművész, aki fantasztikusan fest, kellenek akkor ezek úgymond extrák, hangeffektek, nem tudom, multimédiás mindenféleség? Kellenek, hogy ne. Szerintem ugye Géza említette, hogy a Velencei Biennálé az a kortárs művészetek olimpiája, tehát hogy ott nem elég egy kiállítást létrehozni, ami itt egy múzeumban vagy egy galériában megállna a helyét, itt egy statementet kell lerakni az asztalra. Tehát hogy kell, hogy legyen egy koncepciója, kell, hogy legyen egy szenográfiája az egésznek, el kell vezetni a látogatót valahonnan, valamerre, oda kell hozni a mi esetünkben a pavilon mértani közepére, hogy mindent be tudjon látni, hogy minden hang, frekvencia összeálljon a közepén, hiszen úgy van struktúrával a pavilon, hogy a közepén minden összeérjen, és hát talán tudunk úgy kapcsolódni ehhez távolról ugyan, de valamilyen szinten mégis ehhez a komoly politikai és szociális vagy társadalmi aktualitáshoz, hogy a pavilon az igazából az egész kiállításnak az üzenete a polarizálódás ellen szól, pont azért, mert itt minden a közepén ér össze. Olaszországban tehát egészen novemberig tekinthető meg ez az izgalmas kiállítás, utána pedig szerencsére Budapestre költözik, úgyhogy aki lemaradna, decembertől itt is meg tudja nézni. Nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttetek hozzánk. És köszönjük az érdeklődést.